Jaj, de széles, jaj, de hosszú az az út, amelyiken kilenc betyár elindult. Kilenc betyár, kilenc fehér lóháton, így indulnak pápai néházához. Adjon Isten jó estét, adjon Isten az uraknak szerencsét, pápai né, ne kívánjon szerencsét. Még az éjjel ki is veszik a szívét, pápai né, leszalad a pincébe, legjobb borát tölti be az üvegbe. Pápai né, nem kell nékünk a bóra, csak a szívét tegye ki az asztalra. Pápai né, kiszalad az udvarra, a két kezét a fejére kulcsolja. Jaj, Istenem, vigyél engem a mennybe, hogy piros vérem le ne folyjon a földre. Másnap reggel jön haza a nagy lánya, ajtót, kaput tárva nyitva találja. Bemegyen a legutolsó szobába, ott találja édes anyját meg halva. Brézsa broncsal volt a keze lekötve, rá volt írva, hogy kilenc betyár megölte. Kilenc betyár, nem fáj a ti szívetek, mikor édes anyámat megöltétek. De hogy is nem, talán meg is hasadott, mikor mondtam, jaj Istenem, meghalok. Fiatal volt Pista bácsi, a csókjára sok menyecske volt kíváncsi. Vágott jobbra, vágott balra a szemével, játszott velük, mint a macska az egérrel. Sok év telt el, öreg lett a Pista bácsi, a csókjára egy menyecske sem kíváncsi. És ha néha rákacsint egy menyecskére, azt hiszik, hogy szúnyog röpül a szemébe. Megdöglött a tehén a zöld lucernába. Elvitték a Jóskát vitézreg utának. Gyere vissza, Jóska, szívem csücske, Jóska, olyan árva vagyok, mint egy hervad sóska.